Na, part 2, folytassuk a sminkelést. Hol hagytam abba? Amúgy nagyon szeretek sminkelni, rengeteg sminkjeim vannak. Mindig is nagyon szerettem. Lehet, majd csinálok egy valami kurzust is. Mert nagyon szeretek sminkelni. Na, a kamerából akarjak látni, mert abban nem fogok, inkább tükörbe. Én nagyon szeretem a sminkelést, ezért sminkeljünk és dumáljunk tovább. Na, akkor hol is folytassam? Toxikus gyerekkorról. Én szülősítve voltam, parentifikálva. Aki tudja ezt a kifejezést, az tudja, hogy miről van szó. Én nagyon kis koromtól én már a testvéreimnek úgymond a szülei kellett legyek. És nem csak úgy, hogy jaj, hogy besegítettél, vagy hogy fú, néha felöltöztetted őket, vagy megfürdetted, hanem rendesen 3 éves koromtól anyám, 3 éves koromban, akkor született meg a nagyobbik testvérem, 3,5 éves koromban, kijátszottam barátaimmal, soha nem felejtem el, behívott, és azt mondta nekem, hogy komolyodjál már meg, mert te nem sokára megszületik a testvéred, és rá kell vigyázz. Már nem fogsz tudni annyit játszani, meg ilyesmi, mert a testvéredre kell majd vigyázzál, mert te vagy a nagyobb, te kell majd példaképet mutass, ez az. Jó. Akkor még annyira nem vettem annyira. De egyre jobban kezdte. Mikor főleg meg is született a tesom, egyre jobban ezt csinálta. Nem mehetsz már kijátszani, nem csinálod ezt, nem csinálod azt, menj vigyázz a testvéredre. Jó, tudom, ez sok családban van, meg tudom, hogy abban semmi rossz nincs, hogy vigyázol a testvéredre, hogy foglalkozol vele, de ezt nem csinálhatod egy életlétnek, hogy én vigyázzak rá egy végbe, én vagyok a felelős, bármit csinál. Odáig voltunk jutva, hogy ő rendesen, ahogy egyre jobban nőtt fel, egyre jobban utált. Ma azt mondta mindig nekem, hogyha én nem lennék, akkor sok mindent tudna csinálni. Hát ezért mi alapból a testvéremben nem kezdtük olyan jól a kapcsolatot, én voltam az a rossz nővér, aki nem enged soha semmit neki, amikor én se tudtam amúgy azt se, hogy hol vagyok a világban, arccal, én egy végben még neki kellett példaképet mutassak és rendezzem, így úgy. Oké. Ezt is megértem. Lehet, nem mondom, lehet, hogy vannak olyan gyerekek, akik így felnőnek, és nem maradnak traumával, mert együtt összedolgoznak a szülővel. De én azután, hogy én annyit rendeztem, meg mindig velük voltam, én mindig csak kritikát kaptam utána. Hogy jobban is lehetett volna, hogy miért nem mutatsz jobban példaképet, hogy ki kaptam Miánnuk, hogy én kaptam a verés Miánnuk. És így, az évek így teltek. Az anyámmal nem volt a jó kapcsolatom soha, főleg az testvérem, hogy megszületett, már jó kapcsolatunk nem volt. Engem elhanyagolt teljesen, csak a testvéremmel foglalkozott. Én éjszakákat úgy sírtam, hogy Macival a karomba, hogy anyu soha velem nem alszik, soha velem nem foglalkozik. Amikor a testvérem megszületett, akkoriban volt, hogy apukámmal szétmentek, és én kisgyerekkorban én mindig arra emlékszek anyámmal kapcsolatban, hogy ő mindig sírt, mindig síratta azt, hogy nem tudott együtt lenni édesapámmal, és én sokszor emlékszem arra az érzésre, meg gondolatra is, hogy mindig azon gondolkoztam, hogy neki miért nem vagyunk mi elegek, hogy mi miért nem tudjuk őt boldoggá tenni, és miért nem tud, hogy többet nevessen, és hogy ennyit mindig sír. Így. Soha meg nem hallgatott engem, tudom, emlékszek arra is kiskoromtól, hogy én mindig, amikor kérdezősködtem, tudjátok, amikor a gyerekek abba a korba élnek, hogy kell kérdezősködjenek, hogy akkor fedezik fel a világot. Én soha nem tudtam kérdezősködni tőle semmit, engem hamar lelökött magáról, hogy hagyjam békén, ne piszkáljon.
Ugyanígy nagymamám mindig elkezdte neki, hogy vagyis nekem, hogy szállj le anyádról, mit mindig mászkálsz rajta, anyunak mindig kezdte, hagyj békén, ne foglalkozz vele, rázd le magadról, mit mindig rajtad lóg, ezért én akkor még nem vettem észre, kicsi voltam, nem tudtam az ilyen dolgot, most visszanézve rájövök nagyon arra, hogy nagymamám nagyon rossz befolyással volt rá, egész életén keresztül. Én nagyon szeretem őket, ezt tisztázzuk le amúgy, hogy én nagyon szeretem őket, én nagyon tisztelem őket, volt, amikor meg is haltam volna értük, de amiket évek alatt csináltak velem, még hogy nem akarnak egyáltalán változtatni magukon, én már ezt nem bírom. És szerintem sokan vagyunk ebben, nagyon sokan, csak sokan nem mondjuk ki, és nem vállaljuk fel, hogy de, igen, vannak olyan emberek, akik nem akarnak változtatni, lehet valami történt velük, és biztos, hogy történt velük valami kiskorukban, fiatalkorukban, ami nagyon-nagyon tönkretette őket, és nem tudnak azon túl lendülni. És ezáltal másokat mérgeznek. De én megértek mindent, együtt érzek mindenkivel, mindennel, elfogadom őket, de azt nem tudom elfogadni, de nem tudom nekik validálni azt ott, hogy ne akar változni. És hogy te abban lásd az örömödet, hogyha mást sírni látsz, és másba beletaposol. Ezt nem tudom elfogadni. Meg tudsz bocsátani, el tudod fogadni, hogy ki milyen ember, meg tudod érteni, empatizálni tudsz, de nem szabad soha, hogy elfogad neki azt, és validáld a viselkedését, hogy jó, akkor szegény, neki rossz gyerekkorod volt, rossz házasságod lehet, rossz életed volt, akkor jól teszed akkor, hogy másokkal is bunkol vagy, másokat is lehúzol a szintedre. Ilyent nem szabad. Megbocsájtasz, elfogadod, empatizálsz, próbál segíteni, de nem fogod, soha nem szabad validált, hogy ő jól csinálja, amit csinál, mert nem csinálja jól. Lehet 80 éves, 50 éves, lehet 50-80 évvel nagyobb, mint te, lehet bárki, bármilyen idős, tiszteletből se csinálhatod azt, hogy valakinek validálod azt, hogyha rossz a viselkedése. Mert te vele tudod, mit csinálsz? Elhiteted vele, hogy tényleg jó és oké, amit csinál. És tényleg elhiszi magáról. Amúgy is azt hiszik magukról, hogy ők jót csinálnak, pedig rosszat csinálnak. És amikor látod, hogy egy ember körül a család mindenki leépül, és tönkre megy, ha onnan veszed észre, hogyha van a családban egy olyan, aki de jó, de okos, mindig jól csinált mindent, azt hiszi magáról, de körülötte mindenki leépül. Van egy okos, aki azt mondja, jó, hogy ő megmondta, ő így, úgy, amúgy, de körülötte mindenki tönkre megy, úgy fizikailag, úgy érzelmileg, egészségileg, ott már észreveszed, hogy ott valami rothat, aki rothaszt mást. Nagyon vigyázzatok arra, és ki milyen tanácsot ad. Mert én életemben, hogyha tanácsokra hallgattam volna, amiket kaptam, jó ég, ki tudja, hol volnék. Legfeljebb valahol meghalva, vagy ki tudja, milyen dologban benne. Hagyjuk már. Vigyázzatok nagyon a tanácsokra. Ki milyen tanácsot ad? És tűk is, vigyázzatok, milyen tanácsot adtok, gondoljátok meg a tanácsaitokat. És nézzétek meg jól azt, hogy ki ad tanácsot, hogy az biztos meggondolta, amit mond, csak úgy mond. És megint azt, ők soha nem tudtak örülni annak, hogyha valami jó dolgom történt. Bármilyen jó dolog történt az életemben, ők abban megkeresték, hogy mi a rossz, mivel rontsák el a jó kedvemet. Ez megint egy olyan dolog, amiből észreveszed, hogy ezek az emberek nincs mit keressenek az életedbe. Akik nem tudnak örülni a boldogságodnak. Lássák, boldog vagy, egy jó párkapcsolatot csináltál, nem örülnek, keresik a rosszat. Lássák, hogy tudtál magadnak házat venni, jó munkád van, keresik a rosszat. Csináltál keresztelőt a gyerekednek, keresik a rosszat. Esküvőt csináltál, keresik a rosszat. És melletted nem állnak soha. Na innen veszed észre, hogyha mérgező emberekkel vagy körülvéve. Nyertél valamit? Abban is keresik a rosszat. Ma odáig jutottam, hogy nem tudtam nekik elmondani abszolút semmit, mert tudtam, hogy abban megint megkeresik a rosszat. Akkor meg minek?
És az embernek nem úgy van, hogy a családjával meg szeretné osztani a boldog eseményeket, amik történnek az életébe. Nem? A családdal úgy vagy, hogy szeretnéd azt belevezetni a boldogságodba, hogy ma azért család, hogy egymásnak örülni, egymás sikereinek, egymást feljebb szintre vinni, egymást motiválni, nem? Én szerintem így van. Mondjátok, hogyha nincs igazam. De velük nem tudtam ezt megcsinálni soha. Rendesen már utóbbi időben kellett féljek, hogy nem mondjam meg semmilyen dolgomat, semmilyen jó dolgot, mert annak nem tudnak örülni, és úgyis megkapják azt a rosszat, amit nem is gondolnék én, hogy ki lehetne hozni, ők megkapják. És ebben sok példát tudnék mondani. Például az utóbbi időben is, hogy ugyebár kezdtem javítani a kapcsolataimon, magamon, önértékelés, kezdtem fogyni. Én nekem mindig is, majdnem mindig, főleg miután megszültem a kislányomat, nekem nagy problémám volt a súlyfelesleggel. Szerencsére ezért már tudtam javítani, tudom már a normális étkezést, sportolni szoktam, de tudjátok meg, hogy a legnagyobb áttörést nálam azt csinálta, hogy megszabadultam a mérgező emberektől. Ahogy egyre jobban kezdett szeretni önmagadat, tisztelni önmagadat, hű lenni önmagadhoz, és a mérgező embereket kirakni az életedből, a mérgező szituációkat, úgy egyre jobban észreveszed magadon, hogy kezdesz javulni. Fizikailag, mentálisan, egészségileg, mindenhogy. Én például, hogy elkezdtem ezt, úgy automatikusan lement 5 kiló. Hát én így maradtam, mert amúgy ettem is, de nem ettem biztos olyan sokat, meg szerintem a hízás is mentálisan van. Amúgy én stresszevő voltam, én ezt bevalltam már magamnak vagy 4 éve, hogy én amúgy stresszevő voltam, mert amikor elértem majdnem a 100 kg-ot, akkor nagyon elgondolkoztam azon, hogy még pánikba is estem, hogy jó ég, 100 kg-ot eléred, véged, ma annál, hogyha kezdesz feljebb menni, már nehezebb a visszacsúszás. És akkor úgy, mert én az ember vagyok, aki, hogyha lássa valami problémája van, leül és elgondolkozik. Főleg miután a kislányom megszületett, én mindig ezt szoktam csinálni, hogy leülök és elgondolkozok azon, vagy bármilyen viselkedésformám van, vagy kirohanásom, leülök és elgondolkodok azon, hogy ez most nekem honnan jött. Most biztos ez a szituáció hozta ki belőlem? Vagy biztos, hogy csak annyi, hogy szeretek enni? Vagy mi? Mi is folyt le bennem, milyen folyamat, hogy én ahhoz a dologhoz nyúltam, hogy én azt a dolgot csináltam, hogy én már nem tudtam kontrollálni magamat. És sok mindenben arra jutottam, hogy amúgy gyerekkoromból hozok nagyon sok mindent. Amúgy anyám is kényszerevő, csak ő sokat dolgozik is, meg sokat stresszel, ezért szerintem neki más az anyagcseréje is, ezért ő nem hízik, de stresszevő. Ezt észrevettem amúgy nála is, mindig is láttam, csak én nem tudtam, mit jelent az, ha stresszevő vagy. Ő stresszevő amúgy, mert rendesen, amikor éhes, rendesen remeg, meg amikor stresszel nagyon, akkor rendesen remeg úgy, hogy kell legyen. Ezért 100% stresszevő. Csak nálam ez beütött, hogy jó, stresszevő voltam, és jól meg is híztam. Mert stresszem volt elég a kislánnyal, a kislányom az első kapcsolatomból volt, a szakításom a kislány apjával, egyedülélés, 1 évet egyedül oldjak meg minden, bank, költségek, kislányra a dolgok, akkor észrevettem, hogy a kislány beteg, valami nincs rendben vele, akkor azt ott kigondolni. Hova lehet menni vele? Milyen orvoshoz mehetek? Vajon mi lehet a baja? Mert ugyebár szerintem egyikünk se gondolkozik ezen el, amikor gyereket vállal, vagy nagyon kevesen, de fiatalon, 23 évesen én nem gondolkoztam arba bele, hogy lehet nekem ilyen, hogy beteg gyerekem legyen. És ez így nagyon szíven ütött, amikor láttam, hogy valami nincs rendben, és nagyon stresszes időszakom volt, hogy
Na mit tehetek én? És egyedül a nagyvilágban, egy gyerekkel, egy kisbabával, akivel nem tudod, hogy mi van. Amikor tudod, hogy nem számíthatsz senkire, életedben soha nem volt melletted senki, soha nem foglalkozott senki veled, soha nem érdekelte senkit, mi van veled, élsz vagy halsz. Szó szerint tanácsot még annyit se senkitől nem tudsz kapni, nem hogy tanács semmilyen téren, semmilyen segítség. Akkor így nagyon, szerintem akkor úgy kezdtem olyan depressziós állapotban lenni. Kétségbe esettem, mert fűhöz, fához kapni, nem tudod, hogy mit csinálj. Pénzem nagyon kevés volt, épp annyi, amit kaptam, hogy a munkahelyből, mert én csak arra gondoltam, hogy azelőtt, hogy én családot alapítsak, hogy kisgyerekem legyen, én arra gondoltam, legyen egy házam, legyen fix munkahelyem. Én ezt így terveztem egész kiskorom óta, hogy én, hogyha gyerekem lesz, akkor nekem ez lesz. Lesz egy házam, ahonnan senki nem dobhat ki minket, az én házam lesz, senki nem bánthat, senki nem lögdöshet, se engem, se a gyerekemet, mert én kiskoromtól nekem az benne volt a fejemben, hogy engem soha nem fog lögdösni senki, és még annyira se a kisgyerekemet, a kisgyerekem soha nem lesz kirakva a házból, hogy valaki neki megszabja, hogy ehet vagy nem ehet, vagy kinézze a szájából, vagy hogyha kedve van, kidobja, és aztán menj a híd alá, vagy hogy valaki azt mondja a gyerekemnek, hogy ha nem viselkedsz rendesen és nem vagy jó gyerek, akkor mehetsz az árvaházba, vagy csúfolkodásnak legyen, bullyingnak a családon belül kirakva. Én mindig azt mondtam, hogy az én gyerekem nem lesz ilyenben. Családon belüli bullyingnak nem lesz az áldozata, és nem lesz bántva, hanem az neki az a jó, meleg családi környezet lesz, az az otthon, az az igazi otthon, ahol mindig nyugodt és boldog tud lenni. Én ennyire gondoltam csak bele azelőtt, hogy nekem gyerekem legyen. Én terhesen nagyon sokat dolgoztam, hogy amire megszületik a kisbaba, nekem minden meglegyen. A régi házat vettem, kellett felújítsuk a volt párommal. Az első 3 hónapban is még mentem dolgozni, még mentem 12 órában is, csak hogy legyen. Nagyon sokat dolgoztam terhesség alatt, azt komoly, én is azt bevállalom, nagyon sokat, azt lehet nem kellett volna, de és ezt meg is kaptam amúgy a családtól is, hibáztatásban, mert tudjátok, hogy ha van egy ilyen jó kis családod, amelyik mindig azt nézi, hogy tudjon beléd rugni, ezt úgy felírják. Nagyon sokat dolgoztál. Jó. Mikor, ha valami van, akkor majd a szemedre hányjuk, hogy túl sokat dolgoztál. Ez nekem is megvolt, ugyebár aztán szememre volt hányva, hogy amúgy a kislány lehet azért beteg, mert én túl sokat dolgoztam. Vagy hogy nem fogadtam nekik eleget szót. Jó, aki tudja, ilyen családból van, az tudja, hogy egy olyan család, amelyik nem támogat, az mindig keresni fogja, hogy hol rúgjon beléd. Ennyi. És persze mindig akkor fogják csinálni, amikor legjobban lám vagy. Mert tudjátok, aki lám van, aki akkor még ugye jól a szarba van, abban még belé kell rúgni. A mérgező emberek így csinálnak. Ha lent vagy, bajod van, még beléd rúgnak. Egy mérgező ember, egy magának való önző ember soha nem fogja azt csinálni, hogy a lám vagy, akkor segítsen, hogy felállj. Nem. Beléd fog rúgni. Ezért nagyon vigyázzatok tők is magatokra, hogy milyen embereket engedtek magatokhoz közel, de úgyis az élet megmutassa. Az élet az egy olyan Isten élet, karma, vagy bármi is, hogy megmutassa. Az életedben lesz olyan alkalom, amikor meg fogja mutatni, ki van melletted, ki rendes, minőségi ember, és ki nem. Meg fogja mutatni az élet. Nekem is megmutatta, fájdalmas, rossz volt, szar volt, halálos volt, majd belehaltam, de megmutatta. Megmutatta az élet, ki van mellettem, és ki nem. Rendesen a homlokukra felírta pirosan, hogy nincs melletted. Dobd ki az életedből, mert le fog húzni, meg fog ölni. Addig nem fog nyugodni, amíg meg nem dög lesz. Nagyon nehéz szavakat mondok most. Nagyon rossz dolgokat mondok. Sok mindenkit szíven fog ütni ez a beszéd, amit mondok, mert miért? Mert azt tanuljuk meg gyerekkorunktól. Mióta születtünk, az egy alap életi dolog az, hogy a gyerek azt szereti a szüleit. Úgy jössz a világra, belőlük jössz, te alapból te őket szereted. Haroztat, ha jót csinálnak, szereted. És nagyon nehéz, igenis nagyon nehéz, és megöl, és tönkretesz, amikor meg kell szakítsd a kapcsolatot tőlük.
el kell szakítsd a köldögzsinort. Meg kell gondold a jót a rossztól, és be kell vald magadnak, hogy nem minden, amit csináltak, az jó volt. És sok minden nem volt egyáltalán jó, és nem gondoltak bele, és a saját maguk traumáikból csinálták. És tönkre tesznek, akarva akaratlanul tönkre tesznek. És nem nyugszanak, mert van egy olyan érzés bennük, egy olyan, nem tudom, egy olyan rágó érzés belül, hogy ők kell téged alázzanak, tönkre kell tegyenek. És én ezt nem tudom elfogadni. Nem tudom elfogadni, hogy nem mondhatod azt, hogy szülő vagy, nem mondhatod azt, hogy rokon vagy hogy igenis az ember mellett állsz, hogyha ilyen csinálsz. Hogyha te nem tudod befogni a szádat, és te azt az embert akarod leölni. Én nem tudom ezt elfogadni. És ezért mi úgy alapból is születtünk, hogy szeressük a szüleinket. Hogy ha bármi van, inkább előbb hibáztassuk magunkat. Hogyha azt mondják, hogy rosszak vagyunk, akkor elhiggyük, hogy mi rosszak vagyunk. Hogy azt mondják nekünk, hogyha jobbak lennénk, hogyha jobban szót fogunk, hogyha mindig azt csináljuk, amit ők akarnak, elhiggyük. Hogy akkor igen, akkor szeretve leszünk, és igenis a mi hibánk, hogyha nem vagyunk szeretve, nem vagyunk tisztelve, és nincs velünk törődve. Én rengeteg éven keresztül elhittem magamról. Azt hittem, én nem vagyok elég jó. Annyira lesüllyedtem már idegileg, hogy már azt se tudtam, ki vagyok. Már nem vettem észre, hogy miket cselekszek. Már nem voltam önmagam. Vesztettem el saját magamat. Mert mindig azt hallgattam, hogy jó kell legyek, rendes kell legyek. Volt olyan időszakom, amikor lázongó tinédzser voltam, amikor éreztem akkor is, hogy valami nincs rendben, és hogy az a szeretethiány. Aki benne van ilyenben, az tudja, a szeretethiány, az mennyire le tud építeni. A törődés, a szeretethiány a családból, ha gyerekkorodban nem kaptad meg, azt tinédzser korodtól már kezdett keresni mindenhol. Bárhol, bármi áron csak megkapt. Valaki elfogadjon, valakik elfogadjanak, szeressenek, lássanak téged. És ezáltal én is voltam olyan emberek mellett, olyan férfiak mellett, olyan párkapcsolatokban, amik nem voltak nekem jók egyáltalán. És sok mindent én se vettem észre. Sok bántalmazást nem vettem észre, nem akartam észrevenni. Mert amúgy még belém volt úgy is kódolva, hogy amúgy is megérdemlem. Amúgy is jobbat nem érdemlek, mert jobbat nem kaptam soha. De mégis mindig volt egy olyan érzésem, hogy mintha mégis többet érdemelnék, és nem maradtam. Sok kapcsolatból ezért jöttem ki, és nem maradtam, mert éreztem, mert én bevonztam a rossz kapcsolatokat, mert én mindig olyan kerestem, amivel meg voltam szokva otthon. A veszekedés, mindig a cirkusz, mindig csak a kritika, semmi nem jó soha. Én bevonztam ezeket a kapcsolatokat, mert én nem tudtam magamat megváltoztatni, hogy nekem legyen jó olyan kapcsolat, olyan ember, aki nyugodt. Nekem a nyugodt ember unalmas volt. Nekem sokáig a nyugodt embereket nem bírtam. Unalmasnak láttam. Úgy éreztem, hogy hát azok mellett én úgy elszáradok. Úgy komolyan így éreztem szó szerint. A rendes emberek mellett úgy éreztem, hogy én elszáradok, elfonnyadok, hogy az nem nekem való, nem izgalmas. Hol az adrenalin? Mert kiskorodtól megszokod az adrenalint. Hogy mindig az adrenalin löketet, hogy mindig várnod kell, na most milyen kedvűek, na most hol kell megfelelj, na most vigyázz, hogy ne kacagj hangosan, ne beszélj hangosan, ki tudja, kinek fáj a feje most a hangottól, nagyon, hogyha valamit mondnak, nagyon hamar mozog, nagyon csináld, nagyon szorgalmas legyél, így, stb. És ezért mondom, én nagyon sok kapcsolatot, én ezért ellöktem magamtól, mert azt mondtam, hogy azok nekem unalmasok lennének azok az emberek, és lehet, akik jók lettek volna, tényleg, igazából. És inkább választottam a mérgező embereket, a mérgező kapcsolatokat, akik próbáltak azok is leépíteni. De mindig kijöttem azokból, mindig volt mégis egy olyan érzés bennem, hogy én mégis tudnék többet. Én a végzettséget 12 osztályban én nem csináltam, azt ott nem tudtam megkapni matematikából, a románul bák, nem tudom magyarul, hogy mondják azt rendesen,
Akkoriban csináltam a sofőrvizsgát, azt se fejeztem be, mert akkori időtájban halt meg a nagypapám, akitől az életben mondhatom, hogy amúgy ő volt az egyetlen ember, akitől kaptam valahogy is támogatást, szeretetet, elfogadást, és sok mindent tanított nekem, amit a mai napig én is próbálok továbbadni a testvéreimnek, és mindenkinek is, aki elfogadja azokat a tanácsokat, vagy azokat a okosságokat, amiket tudok tőle. Én őt nagyon szerettem. Ő, amikor meghalt, valami bennem nagyon összetört, mert onnantól tudtam, hogy soha senki nem fog már mellettem lenni, soha nem fog támogatni senki a tanulásban, soha nem fog senki látni engem. Mert nekem mindig is az volt a problémám, hogy nem láttak. Nagypapám is látott valamilyen szinten, de teljesen engem soha nem látott senki. Szerintem az egyetlen, aki mondjuk, hogy 80, majdnem 90%-ban az a párom, aki lát úgy, amilyen vagyok, és tudja, hogy a cselekedeteimben is bármit is csinálok, az nem a rossz van, vagy nem hanem a háttér tudja mindennek, amit csinálok, hogy az miért lehet. Vele nagyon meg tudok mindent beszélni, nagyon támogat mindenben, sokat tudtam gyógyulni mellettem, ezért ajánlom nektek is, hogy keressetek olyan embereket magatok mellé, akik mellett tudtok gyógyulni, felemelkedni, jobb állapotban lenni. Soha ne kényszerítsétek az olyan kapcsolatokat, ahol lássátok, hogy kezdtek leépülni. Soha nem maradjatok olyan élethelyzetben, ahol jobb volt az életetek azelőtt, hogy abba a kapcsolatba belépjetek. Minden kapcsolat mérgező, amelyikben te kezdesz leépülni. Lelkileg, testileg, pénzügyileg, fejlődésileg. Az nem jó kapcsolat. Higgyétek el nekem, volt egy jó párkapcsolatom, hogy tudjam azt, hogy a kapcsolat, amelyik kezd leépíteni, az nem jó. Egy rendes kapcsolat az felépít. Úgy téged, mint a másikat, és akkor együtt tudtok minél többet épülni. Így visszatérve a szülő dologra. Én támogatást így nem kaptam tőlük soha, lelkileg, fizikailag. Annyi, megvan a tányérétel, erre is tanítottak, hogy mindig én ne akarjak többet. Az, hogy megvan a tányérételed, amúgy az elég. Ne akarjannál többet. De én mindig úgy éreztem, hogy én tudnék többet is. Miért elégedjek meg? És abban nincsen semmi rossz, ha te nem elégszel meg csak avval, hogy egy tányérételed meg, hogy valaki árnyékában meghúzódj. Soha nem tudtam ezt elfogadni. Ezért voltam én mindig is a családnak a fekete báránya, aki nem volt elfogadva, aki túlságosan kiöltözött, túlságosan sminkelt, túlságosan nőies volt, túlságosan önmaga akart lenni, önfejű volt, fiatalon kiharcolta, hogy neki háza legyen, ő iskolába akart menni mindenáron. Ha nem tudtam akkor megcsináltam 8 év után, úgyis megcsináltam az egyetemjeimet, úgyis fejlesztettem magamat minden téren. Úgyis rendes férjet kerestem, úgyis kiharcoltam, hogy nekem rendes kapcsolatom kell legyen, nem rossz kapcsolatom. Én nem fogok olyan férjet választani engem ütver, aki bántalmaz úgy verbálisan, mint fizikailag, aki engem nem tud elfogadni. Én nem fogok olyan ember mellett soha lenni, aki engem nem fogad el úgy, ahogy vagyok. Jóval rosszal, hogy én magamat, én próbálom mindig jobbá tenni, az egy más dolog. De a másik ember engem, hogy el kell fogadjon úgy, ahogy vagyok. Nekem nincs szükségem olyasmire, hogy valaki kritizáljon minden nap, főleg amikor abba az állapotban vagyok, amikor gyógyítom önmagamat, mert olyankor gyengébb vagy. Olyankor jobban fogékonyabb vagy, hogyha valaki bánt. A kritikára is rosszabbul reagálsz, amikor abban a folyamatban vagy, hogy gyógyulsz, mert én is most abban a folyamatban vagyok, ami utána a kislányom, tudjátok, mondtam, hogy majdnem 4 évvel ezelőtt, hogy kómába esett, én akkor szerintem egy idegösszeomlás dolog valami ilyesmin volt, mert akkor kezdődtek nálam pánikrohamok, nem is tudtam mik azok, és nagyon rosszul voltam. Én ágynak voltam esve, én a gyomrom nekem már nem fogadta az ennivalót be, én egy végben hánytam, hasmenésem volt, nagyon le voltam épülve,
nagyon rossz állapotban voltam, utána, hogy hazahoztam a kislányt is, felerősítettem magamat, hogy hazahozzam, nagyon sok kritikát kaptam úgy családtól, úgy idegentől, mindenkitől, minek hozom haza, ami után felkelt a kómából, hogy ő kórházban van a helye, ne hozzam haza, mert nem fogom tudni rendezni, én egy percet nem hittem azt, hogy én nem tudnám rendezni, de volt, emlékszem azt, amikor nagyon sokan elkezdték nekem ezt mondani, hogy biztos, és még a párom is azt mondta nekem, te biztos fogod tudni rendezni otthon? És leültem a kórháznak a lépcsőjén, és úgy belegondoltam, hogy mint sokszor az életemben amúgy ez megtörtént, hogy most komolyan, hogy most velem van a probléma, hogy én elhiszem magamról, hogy én itthon tudom rendezni? És hogy nem hagyom a kórházba? És én azt akarom, hogy egy otthoni környezetben legyen, ahol szeretetben van, ahol megcsinálom a szobáját gyönyörűen, ahol foglalkozok vele, ahol szerintem lelkileg jobban tud épülni egy ember, amikor egy szerető otthoni környezetben van, mint egy kórháziba. És akkor úgy elgondolkodtam úgy magamon, hogy most velem van a probléma. Most én nem gondolkozok rendesen, hogyha ennyi ember ezt felteszi ezt a kérdést? De nem, akkor én le is tisztáztam magamban, hogy nem. Ők a saját maguk félelméből beszélnek, de nekem akkora a szeretetem feléje, hogy nekem az a félelem nem is létezett. Azt tudtam, hogy nehéz lesz. Egy hét alatt be kellett tanuljak mindent, hogy rendezem itthon, mert neki cső van a nyakánál is, és a hasánál is, mert úgy eszik, meg itten ő gépen van, meg itt veszi a levegőt. Tudtam, hogy nehéz lesz, nagyon kezdtem jegyzetelni füzetbe, hogy rendezem itthon, nagyon, hogy tanuljam meg, hogy mindent tudjak, tudtam, nehéz lesz. Avval tisztában voltam, de egy percet nem gondoltam arra, hogy ne hozzam haza. Mert akit szeretsz, és szívből szeretsz, megteszel mindent érte, és félelem nem létezik. Szeretetbe félelem nincs. A félelem amúgy az nem az Istentől van, az nem a jótól van, a félelem az a rosszból van. És ahol szeretet van, olyannak helye nincs. Az én meglátásom szerint. Így hazahoztam, de meg voltam viselve, hogy ne lettem volna, amikor ezelőtt én milyen rossz állapotban voltam, hogy enni nem tudtam, akkor lesoványodtam így idegből nagyon, és próbáltam aztán magamat is építeni. De közben még, csak nem voltam annyira tisztában sem a dolgokkal, kellett utána nézek, informálódjak sok mindennel, akkor itt nálunk nincsen az én Romániában lakok, külföldön tudom, hogy más helyt kapsz több támogatást, orvosilag és államilag is az ilyen beteg gyerekekre, de itten nálunk nincsen, nagyon, nagyon rossz az ilyen szinten, itt nálunk nagyon rossz minden, és azval nagyon stressz alatt voltam, akkor pluszban még anyám soha nem jött meglátogatni, soha nem volt kíváncsi, kórházban is, amíg voltam egy fél évig, nem jött meglátogatni. Ki is mondta azt nekem, hogyha bármi lesz, ha tényleg a kislány meghal, ő nem fog eljönni a temetésre sem, mert ő nem tud olyan erős lenni, ő nem. És tudjátok meg, hogy nekem a kórházban, még amikor szültem se a kislányt, nem volt egy akkora nagy hiányom, hogy anyukám mellettem legyen. Amikor a kislányommal a kórházban voltam, hogy kómában volt, nekem egy olyan erős érzésem volt arra, és hiányom, hogy anyukám mellettem legyen, és támogasson, erőt adjon, hogy bármennyire is próbált a párom mellettem lenni, nem tudta ezt pótolni. Én nagyon sírtam anyukám után. Én 30 éves koromig én nagyon sírtam utána. Nekem nagyon hiányzott. Nagyon hiányzott, amikor a kislánnyal kellett orvosokhoz menjek, amikor feketén-fehéren nekem leírták, hogy a kislány beteg, hogy nem lehet tudni, mi baja van, és ilyen állapotban lesz mindig is, hogy nem fog tudni beszélni, mozogni, semmi. Nem lesz normális gyerek. Nagyon hiányzott. Nekem nagyon-nagyon hiányzott, de ha lehet, hogy nem is ő, de egy női létforma, egy női rokon, egy valaki a véremből, aki mellettem legyen.
Nagyon. És azért ugye még az interneten is utána olvastam, hogy amúgy vannak ezek az indián törzsek is, meg ilyen többfajta ilyen törzsek, hogy mi alapból úgy vagyunk csinálva, hogy a szüléskor, vagy hogyha ilyen dolgok vannak a kisgyerekeddel, akkor egy női közökbe legyél, egy közegbe, egy női, hogy egy nőcsoport segítséget kapjál. Mert női energia kell neked, hogy úgy, nem tudom, úgy, ami gyógyítson. Olyan nők, akik átmentek már ilyen dolgokon, vagy szülésen, vagy félelmen, hogy elvesztik a gyereküket. Ezért nekem nagyon-nagyon hiányzott akkor. Én 30 éves koromig nagyon sírtam anyukámért, én voltam pszichológussal is ezzel a dologgal. Amikor ezt nem is értettem, hogy egyébként azt kérdeztem a pszichológus, hogy de mit akarsz? 30 éves vagy. Családod van, gyereked van, férjed van. Mit akarsz az anyádtól? Nem vagy gyerek. És én még úgy meg is voltam haragudva, hogy miért mondja ezt, hogy mit akarok? Hát mit akarsz? Hát normálisan támogatást, szeretetet akarsz, hogy veled legyen. De most belegondolva, én azt a szeretetet akartam, azt az elfogadást, amit nem tudtam magamnak megadni. Már azon a szinten vagyok, hogy megadom magamnak azt a szeretetet, azt az elfogadást, amit megérdemlek. És meg tudom azt is csinálni, hogy saját magamnak tudjak az édesanyja lenni. Saját magamnak legyek az édesanyja, aki igenis megválaszta már a kisgyerekének, hogy jó vagy rossz legyen. Milyen emberek vegyék körül, és milyen dolgokat érdemel meg. Már elértem ezt a szintet, hála Istennek, hogy tudom annyira már szeretni magamat, és annyira prioritizálni, és elfogadni, hogy már az ő részéről már nincs szükségem. Már elengedtem. Mert az olyan emberek, akik nem tudják saját maguknak megadni, nem tudják saját magukat szeretni, és lássátok, ezért olyan fontos az önszeretet. Ha te önmagadat nem tudod szeretni, tisztelni, megbecsülni, elfogadni, nem tudsz senkit. Más sem tudsz. Bármit, amit körülötted meg akarsz változtatni, először saját magadnál kell elkezd. Saját magadba. Én akartam a férjemet is megváltoztatni. Nála is kerestem. Akartam. De volt olyan dolog, ami az én saram volt. Én kellett magamba megváltoztassam. Volt nála is, amit igen kellett, és beszélgettünk nagyon sokat, és most arra hoztuk, nagyon-nagyon jó kapcsolatba tudunk lenni, de volt sok beszéd, sok kommunikáció köztünk, sok dolog, amiket meg kellett beszéljünk, de a legtöbb és a legnagyobb munka az nálam volt. Saját magamba. Saját magam traumáival, saját magam gondolataival. Ezért ne szégyeljétek ti is el, hogyha felnőttek vagytok, családotok van, gyereketek van, és hiányzik a szülőtök. Hiányzik a szeretete, a támogatása. Sírsz utána. Ne szégyeld. Sírd ki magadat, gondold át a dolgot, és utána próbálj felemelkedni. Mert az a lényege, hogy te sírsz azután, a szülő után, akit tudod, hogy megérdemeltél volna. Te nem utána sírsz, és nem utána szomorkodsz, és nem ő hiányzik igazából, hanem hiányzik az a gyerekkor, és te mostan tudod, mit csinálsz? Meggyászolod. Meggyászolod azt a gyerekkort, azt a szülőt, akit tudod, hogy megérdemeltél volna, de nem kaptad meg. Te most azt csinálod, ha ilyen helyzetben vagy. Meggyászolod, és meg is kell gyászolni. Az embernek sok élethelyzete van, amikor eljön az a pont, hogy meggyászolod saját magadat. Meggyászolod, hogy neked rossz gyerekkorod volt, hogy nem voltál elfogadva, nem voltál szeretve. Elkönyveled, bevallod magadnak, és nem hazudsz önmagadnak. Bevallod. Így volt. Nem ők a hibások, nem én vagyok a hibás, itt senki nem a hibás, csak egyetlen egy az a hibás, és hogy nem próbáltak változtatni, nem próbáltak jobbak lenni, és te meg akkor leszel hibás, ha te nem próbálsz ezen felemelkedni, és engeded, hogy ez a fájdalom megöljön, tönkre tegyen.
és nem próbálsz változtatni magadon, hogy a környezetednek jobb legyen. Én nagyon jól kell legyek. A gyerekemért elsősorban, a férjemért, és a testvéreimért. A testvéreimet mind magam mellé hoztam, még a kis testvérem hiányzik csak magam mellé, és igenis azt akarom, mindenki jó állapotban legyen. Normális családot tudjanak alapítani. Iskolákat csináljanak. Legyen tanulmányaik elvégezve, legyen a sofőrvizsgáik mindegyiknek, tudjanak egy házat venni, tudjanak egy családot alapítani. Boldog, de legjobban, én csak annyit akarok. Én mondtam a testvéreimnek is. Nem érdekel ez, hogyha iskolát nem csináltak. Nem érdekel, hogyha házat nem veszel, csak arbéletben leszel egész életeden keresztül. Engem csak az érdekel, és tiszta szívből, hogy boldogok legyetek. Fogadjátok el magatokat, szeressétek magatokat, boldogok legyetek. Nekem ez a legfontosabb. És amikor lesz még egy gyerekem is, mert tervezem, hogy legyen még egy gyerekem, én egész kiskorától arra fogom tanítani, csinálja, amit szeret. Csak az a limita, hogy ne bántsa önmagát, se mást. Csinálja, amit szeret. Én nem fog érdekelni engem, hogy tényleg milyen iskolát, vagy mit akar csinálni. Bármit is akar, abba támogatni fogom, 100%-osan. Nem fogom rávetíteni az én álmaimat. Az én álmaimat megpróbálom én megvalósítani saját magamnak. És nem fogom rávetíteni, hogy ő az legyen, aki én nem tudtam lenni. Bár hány évesen meg tudod csinálni, hogy az legyél, aki nem tudtál lenni. Akit nem engedték, hogy legyél. Meg tudod csinálni. Ha 18 éven felül vagy, egészséges, hogy el tudsz menni már dolgozni, már tudsz harcolni magadért, és meg tudod teremteni magadnak azt, amit nem kaptál meg. Már lehetsz saját magad anyád apja, és meg tudod csinálni, ki tudod alakítani azt az életet, amit nem kaptál meg. Azt a gyerekkort, amit nem kaptál meg. Nekem is volt olyan periódusom, hogy én a meséket néztem, a rajzfilmeket. Én megvettem magamnak minden édességet, én megvettem magamnak hülyeségeket, játékokat. Mert meg kellett adnom magamnak a gyerekkort, ami nekem nem volt megadva. Igenis, a mai napig is. Van, hogy hülyeségeket veszek magamnak. És mert az ember meg kell gyászolni a gyerekkorát, meg kell ad magadnak, amit nem kaptál meg, és így lassan, éveken át tudsz meggyógyulni. Könnyebb az olyan embernek, aki egy egészséges családban nőtt fel, és amikor eléri azt a 18 évet már a nagykorúságot, és akkor a felnőtt életét tudja kezdeni, annak könnyebb. Akik nem így nőttünk fel, nekünk az volt nehezebb, hogy mi 18 éves korunk után újra kezdjük. Újra kezdjük a kisbabaságot, újra kezdjük a kisgyerekkorunkat, felépítsük magunkat, felnöveljük magunkat nulláról. Még én most se vagyok én a 32. évenben. Én érzem is nagyon, hogy nem vagyok még 32 éves. Még nem jutottam el odáig. Én lehet, hogy mostanra jutottam el csak arra, hogy 20 éves. Most csak. Lehet, nem tudom, hogy még annyira jutottam el. Mert én el kellett gyászoljam a gyerekkoromat, érzelmi szinten mondom, úgyhogy lelkileg, hogy el kellett gyerekkoromat gyászoljam. El kellett azt, hogy nekem soha nem állt senki mellettem, hogy én nem támaszkodhatok senkire. Csak a Jóistenre, egész életemen keresztül így volt, csak a Jóistenre támaszkodhattam. Most van egy jó férjem, rá is. De akkor se szabad soha azt gondolod, hogy bárkire is, amúgy sincs senkire, hogy nem kell támaszkodjál. Magadat annyira fel kell erősítsd, mert az élet olyan, hogy az egyetlen, akire számít, az csak a Jóisten. Jóisten után tudsz magadra. Mert te mindig magaddal leszel. Azért kell magadat annyira felépítsd, annyira jól legyél, mert te mindig magadnak te leszel. Mert tudod, a pároddal is nem lehet tudni, mikor, mi történik. Meg az embereket se 100%-osan soha nem tudjuk kiismerni. Soha nem tudhassuk, mi történik. Ezért nagyon sokat kell dolgozzunk saját magunkkal, nagyon kell Istenbe higgyünk, nagyon kell rábizakodjunk, és nagyon-nagyon vigyázzunk a gondolkodásunkra, a kirohanásainkra, hogy tudjuk magunkat kontrollálni, mindenre, a cselekedeteinkre. Ne engedjük, hogy mi is olyanná váljunk, mint azok, akik minket tönkretettek. Így hát nagyon hosszasra sikerült már a videó. Mára ennyit.
smink ennyi, most ennyi, pillát nem tettem. Amúgy a pillát, majd megmutatom nektek, hogy teszem fel a pillát. Amúgy Primarkból veszem a pillát, olcsó. Ha kíváncsiak vagytok, ezt is megmutatom. És a ragasztó, ez a jó ragasztó, ezek a duo ragasztók, nagyon jók. Sokáig nem tudtam pillát feltenni, vagy 3 éve tudok, hogy kell pillát feltenni, és kaptam egy jó pillát, és amit nagyon jól fel tudok ragasztani. Sminkelni azt nagyon szeretek, ilyen videót még fogok csinálni, sminkelni. És nem tudom, ha valami kérdésetek van, írjátok meg privátban, írhattok privát üzenetet is, mindegy. Privát üzenetet, de hol is mondjam, hogy küldjétek. Szerintem e-mailre eljön, hogyha írtok. Valahol, hogy kaptok olyat, hogy e-mailen tudtok írni. Majd megpróbálom feltenni, hogy tudjatok e-mailen írni. Ha valami kérdésetek van, várom szeretettel minden kérdéseteket. Iratkozzatok fel a csatornámon, mert sok mondani valóm van. Ahogy láttátok, nagyon szeretek beszélni, nagyon sokat tudok beszélni, és nagyon sok témáról tudok beszélni. Ezért várom kérdéseiteket, iratkozz fel, és szép napot! Szia!